Tehát szevasztok gyerekek! Itt Sanyifa jelentkezik. És nézzétek meg, van facecam, igen, és most 4 Brawl packet fogok kinyitni nektek, vagy ahogy ki mondja, kit érdekel. Szóval kezdjünk is bele, szóval hajrá, nyissunk valakit. Kezdjünk is. Első pack. Nem kapok sok senkit. Poco 4, Colt 5, és ennyi. Hát jó, amúgy igen, még nem vagyok fent sok kupán, csak 620-on. Most Jessie-re. 15 Shelly-re, jó, az nem rossz. Én igen, most Nitával játszok, mert előbb még Bullal játszottam, csak most Nitával. 70 coin, az jó sok. Kál! Azt a durva! Kál! Ennyi! Kál, gyerekek! Kál! De örülök! Azt a Kál! Hű, szerencsét hoztatok nekem, mert mostanában nem nagyon sok embert nyitottam. Megmutatom most éppen milyenek a karakterim. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Poco, Rosa és Kál. Ezt is fogom most próbálni, de hát köszönöm, megnéztétek ezt a videót, tetszett, lájkoljátok, és bejelentem nektek, hogy ebből lesz kipróbáló videó. Tetszett, lájkoljátok, sziasztok!